Drága jó édesapám, elsőként te hozzád szólok, lépj hozzám közelebb, halld meg, mit mondok. Köszönöm néked, hogy felneveltél, a jóra tanítottál, a rossztól pedig mindig védtél. Drága jó édesapám, mit is kívánhatnék te néked, legyen még nagyon hosszú a te földi léted. Minden napja legyen fénylő, mint a tavasz, ajkaidról ne halljék se bú és se panasz. Ragyogjon a csillag örökké felettünk, hogy ezen a földön még nagyon sokáig élhessünk. Drága jó édesapádra fordíts könnyes szemed, drága jó édesapádnak add oda a kezed. Drága jó édesapám, a te hűségedet az Isten fizesse meg. Öleld meg most őtet. Az jó vállán nincs jó a világon. Hiába esné, párját nem találom. Mikor rá gondolom, mintha róla szólna, szívemből eszik egy gyönyörű óta. E nehéz órában kire is gondolok, drága jó édesanyám, most te hozzád fordulok. Szemem letörlöm, könnyem letörlöm, szemem rád emelem, hisz eddigi életem neked köszönhetem. Mikor beteg voltam, mindig féltettél, a jótól, gondtól mindig védtél. Drága jó édesanyám, mit is kívánhatnék te néked, legyen meg nagyon hosszú a te földi léted. Drága jó édesanyádra fordíts könnyed szemed, drága jó édesanyádnak ad oda a kezed, ölejétek meg most őket. Édesanyám, te jó asszó, őrnagyholnak rendelt Isten téged. Tőle kaptam azt az édes, jó anyai, érte még ő szíve. Ilyen nappal rám vigyáztál, mindig jóra tanítottál. Áldjon meg az Isten, áldjon meg az Isten. Kedves jó testvéreim, kiket most itt hagyok, emiatt én boldog, s egyben szomorú is vagyok. Elhagyom a házat, ahol együtt éltünk, ahol örömben és boldogságban volt részünk. Drága jó testvéreim, mit is kívánhatnék ti néktek? Legyen nagyon boldog a ti földi életetek. Ölejétek meg most őket. Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb is. Ennél szebb szó, hogy szeretem, a nagy világon nincs. Az élet úgyis tovozál, s a sír magával zár. Szeressük egymást, gyereket, hisz minden percért kár. Drága jó nagyszülőm, sokáig éljél, unokád búcsúzik, Isten véled. Drága jó nagyszülődre fordíts könnyed szemed, drága jó nagyszülődnek adod el a kezed. Drága jó nagymamám, a te életedet az Isten áldja meg, öleld meg most őtet. Megsárgul a nevén, szeptembernek végén. Megfárad az ember, őszi korban érvén. De ahogy az őszben nyírhatnak virágok, ma boldogan én is kis kapukba állok. Kedves jó ismerősök, barátok, rokonok, szomszédok, és kiket még nem említettem, barátaim, Isten véletek, az ifjú pár búcsúzik, gyertek velünk, és indulunk Vácra, ahol a polgári szertartás veszi majd kezdetét.